megpróbálom megmutatni, hogy mi is van. Tehát itt van az Oculus Controller, ez a pont a balos, onnan tudod, hogy a bal kezedhez képest ezen az oldalon van ez a gomb rajta. Benne van az elem, tehát itt fönt, amikor beraktam, már világítanom kellett, itt van fönt egy LED, ami ha nem látszik, és hogy megnyomom a menü gombot, akkor a máskor nem, akkor ilyenkor föl kéne villannia. Ellen van benne, mutatom, megfelelő irányban van benne ellen. Azért egy elem, mert a másikban nincs, és direkt csak megmutassam, hogy ugyanazt az elemet fogom átrakni abban, melyik működik. Tehát marhára nem csinál, az égette világon nem csinál semmit, ott kéne egy fehér lednek fölvillannia. Most már 2 napja nem óhajt magához térni, úgyhogy ez a bal gomb. És akkor szép megszakítás nélkül megpróbálom kiállni belőle az elemet, ami... Mivel levágtam a körömet, elég nehezen megy, tehát megfelelő irányba állt benne az elem, jó? Ugyanígy fogom berakni ebbe az irányba a másikba is. Megpróbálom mutatni, hogy amikor már berakom, azt szerintem akkor föl fog gyulladni. Na, maradjott. Tehát amikor benyomom, akkor föl fog szerintem ott fölgyulladni a kicsi led. Aha, látszik is, tehát fölgyulladt a pici led. Ott, ahogy mondtam, ott fönt a felső rész, és ha megnyomom a menü gombot rajta, akkor az így visszajelez szépen nekünk. Tehát nem működik a másik. Tehát jól láthatom, ugyanaz az elemet raktam bele, a jobb működik, a bal ugyanaz az elemmel nem működik. Tehát ez a fő probléma, ezt próbáljuk meg orvosolni.